Majd két évtizedes előkészület után még 2019-ben kezdődött el a székesfehérvári baptista gyülekezet új imaházának építése. Az épület végleges formáját 2024 áprilisában nyerte el, ekkor nyitotta meg kapuit. A megálmodó Posgai Angéla építészmérnök volt, aki pénteken átvehette a Schmidl Ferenc építészeti díjat. Emellett munkáját több székesfehérvári és Fejérvár megyei épület is dicséri, műemléképületek és homlokzat felújítások is kötődnek nevéhez. A szaktális épületnek a tervezése azért különleges feladat, mert az épületnek már a külső megjelenésével olyan kifejező erővel kell bírnia, ami gyakorlatilag szól az utcaemberéhez, és ugyanakkor felkészíti a odaérkezőt egy szellemi találkozásra, és azt gondolom, hogy ettől különleges egy ilyen épület és ennek a tervezési feladata. A 2014-ben alapított díj annak az építésztervezőnek adományozható, aki Székesfehérváron építészeti alkotásával nagyban hozzájárul a városkép fejlődéséhez. Fontos tehát, hogy aki ezt a díjat megkapja, annak valami hasonló nagyságrendű hozzáadott értékkel kell segíteni a város fejlődését, működését, vagy éppen közösségeknek az együttlétét. Azt hiszem, az idei esztendőben ez különösen köszönhetően annak, aki most a díjat átvette, megnyilvánul a munkásságába, hiszen nem önmagában egy épületet tervezett, hanem egy közösségi teret, Istenházát, egy imaházát hozott létre. A díjátadón elhangzott az is, hogy a névadó Schmidl Ferenc alapelve az volt, hogy az építészetben nem a stílus, hanem a minőség az elsődleges, így a legfontosabb szempont az épített környezet minőségi alakítása.